4 módja annak, hogy a bevételedet növelni tud. És akkor itt jön képbe az, hogy milyen értéke van a terméknek, meddig tudod növelni az árakat. Ez itt a Hello Seller. Online üzletfejlesztés webshop tulajdonosoknak. Bővítsd ismereteid és növekedj a Hello Seller tudásbázisával. Sziasztok! Ez itt a Hello Seller, üdvözöllek benneteket, és a mai témánk nem más, mint a 4 módja annak, hogy a bevételedet növelni tud. Tehát ez egy üzleti témájú podcast, nagyon rövid lesz egyébként, igyekszem 10 percnél nem tovább tartani ezeket a podcasteket, viszont reméljük annál inkább hasznosnak fogjátok találni. Ebben az esetben arról a növekedési módról fogunk beszélni, amikor nem hozol létre egy új terméket, nem lépsz ki egy új piacra, tehát a meglévő termékeiddel, a meglévő stratégiád mentén, a meglévő platformokon való jelenléttel, tehát ezeken nem változtatva szeretnéd a bevételedet növelni, akkor annak 4 módja van. Az első módja az a vevőszámnövelés, ugye, hogy minél többen vásároljanak a webshopodban vagy a boltodban. A második az az átlagos kosárértéknövelés, amikor azt mondod, hogy ha eddig 15 000 forintért vásároltak átlagosan nálad, akkor próbáld meg elérni, hogy ez 20 000 forint legyen, majd utána, hogy 25 000 forint legyen, tehát kevesebb új vevőt generálj, és a meglévők viszont, akik ott vannak, ők költsenek egy alkalommal többet nálad. A harmadik módja a tranzakciók sűrűségének a növelése ügyfelenként, mondom magyarul, visszatérő vásárlók. Ugye ez egy nagyon-nagyon fontos pont, és nagyon sokan nem gondoltok rá, pedig nem létezik üzlet visszatérő vásárló nélkül. Nincs olyan étterem, ami fent tud maradni, hogyha nincsenek visszatérő vendégei. Nincs olyan jóga stúdió, ami tudna működni, hogyha nem lennének rendszeres ott lévő jogázó emberkék, és nincsenek olyan webshopok, amik hosszú távon fent tudnak maradni, hogyha a marketing költésük folyamatosan arról szól, hogy teljesen új vevőket hozzanak be. Hiszen mi történik ilyenkor? Azt mondod, hogy van ennyi és ennyi marketing büdzséd arra, hogy új embereket szerez havonta. Behozod ezeket az új embereket, ők egyetlen egyszer vásárolnak nálad, nem jönnek vissza többet, magyarán az az összeg, az a bekerülési, ügyfélszerzési költség, acquisition cost, amit te rájuk költesz, az nem lehet nagyobb annál az összegnél, amit ők az első vásárlásuknál nálad hagynak, mint profit. Nem gross profit, net profit. Ha ezt túlléped, akkor az veszteséges. Akkor nem éri meg azt az ügyfelet behozni. Fogok csinálni külön podcastet, vagy lesz szó podcastben a minőségéről, ugye, vagyis hát most akkor beszélhetünk is most majd erről, de még elmondom a 4. módot, ez pedig az ár növelése. Ugye, és akkor itt jön képbe az, hogy milyen értéke van a terméknek, meddig tudod növelni az árakat, a konkurensek hogy áraznak, mi az árérzékenysége az ügyfeleidnek, mi az a határ, ahol nem költenek már többet, és akkor ez is összekapcsolódik a visszatérő vásárlókkal is azzal, hogy te mennyit költesz az új ügyfelek szerzésére, hiszen a minőségi ügyfeleket kell mindig megcéloznod, hogyha olyanokra költesz, méghozzá azokért fizeted ki ezt a ügyfélszerzési költséget, akik panaszkodnak az árról, akik alacsony kosárértékkel költenek, mert csak a legolcsóbb termékedet veszik meg, és nem is vásárolnak több terméket egyszerre, nem jönnek vissza rendszeresen, ők nem fogják továbbadni a márkát másoknak, akkor rájuk nem éri meg költeni egész egyszerűen. Neked azokra kell költeni, azok a jó vásárlóid, akikre fókuszálnod kell, és akiket el kell, hogy ajándékokkal halmoz. Ugye nem az van, hogy mindenkinek adjuk az ajándékokat, akik meg se érdemlik, úgymond. Tehát ezért nagyon fontos az ügyfeleknek a szegmentálása, és a fókusz azon kell, hogy legyen, akik gyakran visszajönnek, akik hajlandóak a prémium termékeidet is megvásárolni, mert nem okoz neki problémát az árazásod, akik kommunikálják a márkát, tehát ez a spread the word, tehát
képesek vírusmarketingként neked marketinget csinálni ingyen, azzal, hogy továbbadják a márkanevedet, azzal, hogy ajánlják a termékeidet offline, ugye? Tehát nem kell rá marketingesre költeni, nem kell PPC kampánymenedzserre költeni, és azért mai napig hiába online világban élünk, ez még mindig nagyon fontos szempont. Úgyhogy ezekre a minőségi vásárlókra kell fókuszálni, ahhoz, hogy tényleg ezek a visszatérő vásárlók legyenek. Tehát még egyszer a vevőszámnövelés, átlagos kosárértéknövelés, tranzakciók sűrűségének, tehát a visszatérő vásárlóknak az arányának a növelése, és mindig erre a törekvés, vagy pedig az ár növelése. És akkor persze ezen kívül ugye lehetne horizontális, vertikális bővülésről, növekedésről is beszélni. Tehát például, hogy anyagilag szegmentált közönség minden rétegét elérd azokat, akik kevesebb összeget engedhetnek meg maguknak, tehát csinálj ilyen kampányt, de csinálj olyat, ami kimondottan a high-end termékek esetén, tehát a prémium vásárlók luxus kategória terén is érjél el közönséget, és ezáltal próbáld kiszélesíteni a célcsoportodat, de akár lehet ugye egy új termékkategória bevezetése, ami tényleg olyan szinten nem csak egy új termék, egy meglévő termék mellé, hanem egy teljesen új kategóriát, egy teljesen új témát fed le, amivel akár teljesen új célközönséget tudsz behozni a shopodba, aki ezután még esetleg a további termékeid iránt is érdeklődhet, habár nem az elsődleges keresés számára, nem arra van az ő célcsoportjának ugye a kereslete. Na és akkor mi lenne itt a lényeg, a házi feladat úgymond, az, hogy gondold át, hogy a 4 szempont alapján, és hogyha ezt a bővülést nem vesszük figyelembe, tehát nem hozol ki új terméket, nem mész ki egy új platformra, akkor te mit tudsz tenni még mai napon, vagy ezen a héten, hogy növeld a bevételedet? Tehát hogyan tudsz vevőszámot növelni, hogyan tudsz átlagos kosárértéket növelni, hogyan tudod a visszatérő vásárlók arányát növelni, és a retargeting, tehát ebben van ez a legolcsóbb. Tehát a meglévő vásárlód visszahívása mindig olcsóbb, mint egy teljesen új ügyfélnek a szerzése. És a 4, hol tudsz árat növelni? Itt szokták ugye azt kapcsolatba hozni ezzel, hogy a napi tevékenységednek a 80%-át azzal töltsd, hogy növeld a bevételedet, és csak a 20%-át ne. Tehát, hogyha olyan dolgokon dolgozol, amit valaki más is meg tud csinálni, vagy nem járul hozzá a bevételed növekedéséhez, vagy a céged növekedéséhez, akkor azt outsourcold, ezt add ki valaki másnak. Mi az a tevékenység tényleg, amivel el tudod érni azt, hogy többször visszajöjjenek hozzád, és megérje nekik újra és újra vásárolni, és akkor itt fog bejönni egyébként majd az előfizetéses rendszereknek a fontossága is. De itt jön be például annak is a fontossága, hogy milyen hirdetést tolsz az emberek felé, mert ha folyamatosan csak azt a hirdetést nyomod, hogy most gyere, 30% olcsóbban vedd meg ezt a terméket, és ő még életében nem hallott rólad, nem tud rólad semmit, oda jön, megveszi azt a terméket, de igazából tehát nem éred el azt, hogy neked egy minőségi vásárlód legyen. Úgyhogy a következő podcastek egyébként erről is fognak szólni. Lesz egy hirdetéssel kapcsolatos, ahol el lehet ezt érni, hogy amikor teljesen új embereket próbálsz szerezni, már azokat válogasd ki a kampányod során, akiknek utána értékesíteni fogsz tudni, tehát erről fog szólni például a következő podcast, de az előfizetési modell vállalkozói szemmel, illetve a Customer Lifetime Value-ról, az ügyfél élethossz során szerzett értékéről lesz szó, hogy tényleg mennyi nettó hasznot hoz neked egy ügyfeled. Erről is lesz a marketinges következő podcastben szó, úgyhogy tartsatok velem és hallgassatok meg a következőket is. Illetve megosztom ugye a Facebook oldalon, csoportban, a Hello Seller oldalán is ezeket a podcasteket, YouTube-on is fent lesz, úgyhogy nyugodtan kommenteljetek, hogy nektek milyen tapasztalatotok volt ezzel kapcsolatban, ti hogyan szoktatok terméket növelni, tehát megszoktátok-e időről időre nézni, hogy ez a termékem nagyon jól megy, de megnézem a konkurenseket, jó, hát igazából ők drágábban adják, meg én árértékarányba többet adok, több milligrammot, jobb minőséget, és igazából nagyon veszik, tehát lehet, hogy igazából rátehetnék egy 1000 forintot pluszba, mert még akkor is épp, hogy csak a versenytársaimmal egy szinten lennék,
és növelhetem az árat? Vagy szoktatok-e ilyenben gondolkodni, hogy kampányokon kívül hogy tudsz új vevőszámot növelni, mondjuk offline módon hogy tudsz új vevőket behozni az oldaladra, a meglévő vevőiden keresztül, hogyan tudod tényleg a meglévő vásárlókat újra megszólítani, jól szólítod-e meg őket, nem spameled-e túl őket, tehát ezeket a kérdéseket felteszed-e magadnak, vannak-e bevált praktikáid, ugye egy tudásbázisról szól a HelloSeller, úgyhogy oszd meg a saját tapasztalataidat, hogy tudjunk együtt növekedni. Köszönöm szépen, hogy meghallgattál, és várlak a következő podcastnél.